Halljuk szót, tisztelt vendégeink! Később a hölgyeknek, tiszteletem az uraknak! Mindenkit sok-sok szeretettel köszöntök az ifjú pár nevébe, hogy egyenek, igyanak, nyugodtan mulassanak, és akinek szállása van, az nyugodtan elfoglalhatja, és annyit mindenkit megkérnék, hogy 7:30-ra érkezzenek már vissza, mert akkor érkezik a pár, és akkor kezdünk a programokkal. És addig további jó szórakozást kívánok mindenkinek! Jó étvágyat! Nem járulok hozzá. Kit érdekel? A média bármelyik oldalát leszek. YouTube gyanús kép? Hát csak úgy, poáremelés. Én az ifjú pár. Film lesz, vagy pedig... Ki tudja, mi lesz ebből. Akkor maga fizet. A spontán csak ide sunyizik, és akkor úgy veszi. Nem, az más műfaja. A toll van nála, vegyétek el tőle. Neki még a szipkátja is rögzít. Ez utolsó volt. Dobáltál is ennyit, mint Figyelj, mert Zsolt legyen úgyse megittem, hogy 14-nek. Szóval az égető nem semmit nem értem. Az a bajom, hogy sört megittem, az föl. Én is csak megszoktam emléket. Tisztelt vendég! Egy hatalmas tapsal köszöntjük az ifjú párt! Emeljük parrunk az ifjú pár egészségére, vőlegényorunk szép feleségére. Kívánjuk, hogy éljenek boldogan sokáig, és ma este a sok tánctól a fülük érjen legalább bokáig. Nász éjszaka után pedig ne fájjon a fejük, hanem legyen nékük legalább 12 gyerekük. Vivá, éljen az ifjú pár! És utána megkérnék mindenkit, hogy foglaljon helyet, és akkor ígérem, hogy percek múlva jövünk a finom húslevessel. Remélem, hogy finom volt. Sok boldogság neked, csak hoztam egy másnak. Van egy szép
Én megtalálom ezt inkább, mert neki hiába jó is van elfoglalva, úgyhogy... Gratulálok! Azt neked adtam a lóvét, úgyhogy majd következünk rajta. Köszi! Most mondd neki! Sír! Nincs van a kodja! Mi nem csokkolozunk, ha nem baj, jó? Nem pedig kiadjuk! Jó, értem, hogy tudás már! Vágd meg, vágd meg! Szeretnék egyet! Azt, hogy meg! De hogy így! De barátok vagyunk! Hé! Miért? Jó estét kívánok, megjöttek a fényrájúszállók. Megláttam, néztem, sok kislányt megnéztem. Megláttam, néztem, sok kislányt megnéztem. Jó estét kívánok, megjöttek a fényrájúszállók. Hát egy hatalmas tapsot kérnék akkor a zenekarnak így előre. És megkérném akkor egy másodperc múlva jövünk most már a finom húslevessel, de megkérném akkor a tisztelt násznépet, hogyha az ifjú pártól szeretne valamit, mondjuk azt, hogy csókot adjanak egymásnak, akkor ne az étkészletet ütögessük, hanem akkor egy tapsot mindenkitől. Tapsot és akkor! Köszönöm! Jaj, köszönöm a saját. Csak megcsináltam.
sem olyan. Halljunk szó, tisztelt vendégek! Itt van már az étek, benne a fazékba. Van már 200 éves öreg teknőség. Van itt öreg tyúkból finom tyúkhúsleves, magára borítja, aki nagyon heves. Szegény szakácsok 3 hétig főzték, már-már energiával alig-alig győzték. Birkoztak is sokat csirkével, marhával, el is menekültek a marha farkán. De nagy hadakozásba felülkerekedtek, csirkéről, marháról bundát levetettek. Meg is főzték már a vacsorára nékünk, hogy ez legyen ma este lakodalmas ég. De van itt sok egyéb, olajban megpárolt, finom rántott velé. De látok sok sütemény, pirosak és kékek, kellett nekem innom össze-vissza lépek. De nem is mondok csak ezt a néhányat, ezzel kívánok mindenkinek igen jó étvágyat! Megkérnélek akkor, kedves fiatal mennyasszony, mert még ő mennyasszony, majd éjfél után lesz újasszony, hogy szedjél már kedves férjuradnak egy kis leves. Répát is szedjél, azt mondják, a répa jó potencia növelő, főleg ha jó erősen mellé van kötözve. Jó, majd utána még. Ha megkérnélek, akkor a kanaladat vedd elő. A tiedet. Hát azért fújkáld már meg, kedves ifjú aramivel, hogy a vőlegény uramnak még a nyelvére nász éjszakán szüksége lehet. Hát akkor egyet a mama kedvéért. Elég lesz, már nagyon elhűtöd. Hát akkor, hogyha ettünk a mama kedvéért, akkor egyet a drága jó papa kedvéért. Hát ha ettünk a mama és a papa kedvéért, akkor ki ne hagyjuk már azt a drága jó. Mit valaki tudja? Hát akkor egyet a drága jó anyós kedvéért. Tettünk a mama és a papa és az anyós, hát akkor ki ne adjuk már egyet a drága jó após kedvéért. Egyet a tisztelt násztép kedvéért. És egyet a születendő 12 gyerek kedvéért. Hát úgy látom, hogy már lassan jó lakott, kedves férjuram. Hát akkor jó étvágyat kívánok, kiállták a próbát. És ilyen az ifjú pár! Finom sertéspörköltet hoztam kifőt, galuskával, már az illatától összefut a nyála. Már átpádapák is, hogy Vereckét elérte, első szava az volt, hogy a pörköltet kérte. Hogyha ebből neveztek bizony a legnagyobb vétek, mert a pörkölt az egyik legjobb magyar étek. Csak ez a pörkölt egy kicsi megpörkölődött, mert szakácsunk a lányokkal s nem véle törődött.
Ritkán kavarta meg, akkor is csak lazán. Úgy, hogy úgy egyék a szenet, mint a totya kazán. Hát jó étvágyat kívánok mindenkinek. Hát finom főzöket is hoztunk természetesen. Hát, azt majd mindjárt. De még mielőtt kanál patányért, meghalok a babámért. Hát akkor megkérném a násztépet, hogy énekelje már el ezt a nótát, és a ifjú pár pedig megkérném arra, hogy legyen a zsűri, és amikor elég hangosan énekel a násztép, akkor már fölálltok, és mondjátok, hogy jó étvágyat kívánok. Hát akkor kezdjük el. Segítség! A villa, a kanál, na. Hát akkor a kanál, a táj, meghalok a babámért. Meghalok a babámért. Hát úgy látom, hogy itt... Vacsorázni, köszönöm szépen, mert én elég hangosan énekeltem. Hát akkor kezdjük el, és most zenét nem félek. Ne segíts, ne segíts! Hát akkor még egyszer kezdjük el, segítek mindenkinek! Favilla, fakanál, fatányért, ha meghalok a babámért! Kedves egészségükre ezt a finom vacsorát, de mielőtt még az ifjú pár kalapantát átparkettet, készültek egy kis vetítéssel, hogy érkeztek el ide erre a gyönyörű napra, azaz, hogy fogadják tőlük sok-sok szeretettel.